előkelő 9. helyet a világ legfoglalkoztatottabb szupermodelljeinek ranglistáján. A békés csabai Mihalik Enikő még mindig egy nagy gyerek. Hiába él a csabai panel helyett ma már a Manhattan legmenőbb részén, és az egészet csupán csak viccesnek találja. Leginkább háromszintes Barbie baba háza, rózsaszín játékautója és a rajzfilmek dobják fel. Pedig Leonardo DiCaprio is ebédelt már. A világ 9. topmodellje jelenleg Mihalik Enikő Békés Csabáról. A modelllány szülővárosát az amerikai metropoliszra, New Yorkra cserélte. Enikő most először engedett be kamerát egészen apró manhattani otthonába. Szóval lássuk, hogy hogyan él egy szupermodell, akinek a kegyeiért a legnagyobb divatházak versengenek. Békés Csabához és Magyarországhoz képest elég más az a New York, de sokan nem változik meg az életem. Enikő a világ legnépszerűbb magazinjainak pózol. A leghíresebb tervezők ruháiban vonul a kifutón, sztárokkal bulizik, vagy éppen Leonardo DiCaprioval ebédel. Csak úgy véletlenül. A legjobb élményem az volt, amikor Leonardo DiCaprioval és a barátaival ebédeltem. Itt nagyon meg voltam ilyetve egyébként, de úgy mentem be utána az ügynökségre, hogy visítoztam. A bookeremnek, ugye, aki a munkákat adja, Sherrynek mondtam, hogy Sherry, a fiú a Titanicból bemutatkozott nekem, és azt mondta, hogy kedves lány vagyok. A Békés Csabai modell gázsia egyébként időnként milliós tétel, ami persze a divat világában nem meglepő. Enikő mégsem szívesen beszél a pénzről. Nem szeretném elmondani, hogy konkrétan mennyi volt, de mondjuk egy kisebb lakására. Nos, a 23 éves lánya csillogás és a hírnév ellenére megmaradt gyereknek. Enikő lakása akár egy kislányé is lehetne. Gondolom az első, ami szemet szúr nektek, az a 3 emeletes rózsaszín Barbie házam. Ez egy héttel ezelőttig nekem is meglepetés volt, ugyanis születésnapomra kaptam. A szupermodell a babaház mellé távirányításos autót is kapott. És megláttam, és visítottam örömmel. Enikő egyébként szabad idejében, ami persze alig akad, legszívesebben rajzfilmeket néz. Legjobban SpongeBobot kedveli. Még valahogy ezek a dolgok még mindig lekötnek, még mindig érdekesebbnek találom őket, mint némely felnőtt filmeket. Ezek után meg sem lepődöm Enikő szerény válaszán, amikor a hírnévről kérdezem. Számomra ez egy munka, és furcsa, és viccesnek találom. Tehát jó, persze, így elhiszem, hogy az embereket érdekli, de igazából tehát nem tudom, hogy bármi olyat tudnék mondani, ami az emberek számára sokkoló lenne, vagy tényleg annyira érdekes, amit még soha nem hallottak volna. Bizonyára önök is kíváncsiak rá, hogy milyen egy szupermodell szekrénye. Nos, pillanatokon belül beletúrunk, de ahhoz a 30 négyzetméteres lakás emeletére a hálóba kell mennünk. Igazából nem hasonlít a magyar hálószoba típusokra, sokkal kisebb annál, tehát éppen ugye járt befért, majdnem mint egy kisebb hotelszoba. Ez pedig a világ egyik legkeresettebb modelljének a ruhásszekrénye, amiben meglepő dolgokra bukkanunk, mint például erre a majdnem $500 000 bőrbálira. Ezt konkrétan megvettem, mert nagyon megtetszett, de utána arra gondoltam, hogy Halloweenkor felveszem, mert Halloweenkor Marokkóban voltam, úgyhogy nem került rá a sor. Enikő gardróbjában ugyan jó néhány márkás darab lakó, de állítólag nem ez a fontos. Rájöttem, hogy a drága ruhák nem annyira fontosak, inkább az, hogy az, amit felveszek, az tényleg jól álljon rajtam, jól nézzen ki, és elegáns legyen, inkább ne olyan, nem úgy nézek ki, mint akit nem érdekel. Nos, Enikő szédítő karriert futott be. A világ egyik legkeresettebb modellje lett, milliós gázsival. Ám mégis megmaradt a mi Enikőnknek, a 23 éves egyszerű békés csabai lánynak.